Olvastam veled egy interjút még a Dohai világkupa után, ahol azt mondtad, hogy nem voltál elégedett az ezüstére, meg gondolom most azért ilyen gondolatok nem voltak benned. Most nem, nagyon örültem ennek az összetett második helyezetnek, úgyhogy tényleg nem volt bennem csalódottság. Azon egyébként gondolkoztam el, hogy tényleg ez egy történelmi siker, amit elértél? Hát igazából még nem fogtam föl teljesen, de most már kezdek hozzászokni a gondolathoz, hogy igen, ezt én csináltam meg. Igazából még nem nagyon sikerült felfognom, hogy mi is történt, de nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy így sikerült ez az Európa-bajnokság, főleg, hogy a tavalyi évem nem volt valami hű, de jó. Úgy érzem, hogy megleptem nem csak magamat, hanem az edzőimet is, és igazából mindenkit már nem nagyon számított már ilyen eredményre. Teltházas csarnok volt, rengeteg szurkoló, ez milyen hatással volt rád? Nagyon örültem neki, hiszen nem voltam még olyan versenyen, ahol teltházas volt a csarnok, nagyon-nagyon jó volt a hangulat, és élveztem az egész versenyt. Igazából nagyon élveztem az egész Európa-bajnokságot, hogy Kolozsváron rendezték, és nagyon jó volt a hangulat is végig, szóval nem csak az itthoni magyar szurkolókat, hanem az ottani kinti magyar szurkolókat is hallottuk, és ez nagyon jó volt. Kaptál rengeteg gratuláló üzenetet? Igen, nagyon sokat kaptam, úgyhogy még most is nem győzök visszaírni az üzenetekre. Mind a ketten egy ilyen értékelésben megemlítettétek a sminket és a hajat, ugye, amikor készültek versenyre. Ez mesélni egy picit arról, hogy ez mennyire fontos nálatok tornászoknál, és egyáltalán hogyan néz ki, mennyi idő van erre, ki tervezi meg, ki csinálja, egy kicsit így a kulisszákba avasd be minket, légy szíves. Hát általában így a dresszet szoktuk a sminket csinálni. Igazából én egy olyan másfél órát szoktam a sminkre és a hajra szánni. Igazából hát annyiból fontos ez a tornában, hogy esztétikailag sokkal szebb, mint hogyha csak így simán lennénk.